Fala, Bock, tá rodando meu tordeiro, meu guri. Hívj engem. Á, nem engedem, mert itt teszem el, mert vonalában nem hívhatlak, mert elhagy. Jó estét kívánok. Ne haragudj, egy olyan kérdésem lenne, hogy most láttam ezt a, nagyon ki vagyok idegileg, és meg akarom magam ölni. Most keltem fel az álmomból, és egy ördög felkeltett, kérem szépen, és azt mondta, hogy pattanás, tedd meg, húzd meg a ravaszt, öld meg magad. És most ott tartok, hogy itt ülök az ágyon, azt gondolom, hogy még egy percet beszélgetek, hogy utána volt pattanás, nincs pattanás. És előtte miért gondolt, hogy még fel kell, hogy hívjad? Baj, hogy felhívtam? Nem, csak kérdezem, hogy... Hát azért, mert jön ide egy ördög, az azt súgja, hogy tedd meg, húzd meg, nem mered, gyáva vagy. Ide meg jön egy angyal, és azt mondja, hogy hé, pattanást, ne tedd meg, neked ezt nem szabad, otthon van a 75 éves mamád. Nem szabad, inkább valakitől kér segítséget, és azt gondoltam, hogy hát, ha ön majd segít, de ön leszarja az én életemet, szóval akkor minek hívtam fel? Hogy lehet így, az Isten áldja meg magát a kedves családjából, felhívom magát, és el van ájulva, mint aki be van rivotilozva, én meg itt akarok meghalni, maga meg arra nem képes annyit mondani, hogy te, fiatal gyerek, ne csináld ezt, ne öld meg magadat, beszélgetek én veled 5 percet, nagyon szívesen, felejtsd el ezt a gyilkosságot, most én magyarázkodja saját magammal, hát el vagy ájulva, hogy a faszom húzzam a szádba, akkor mi a gecinek vagy fizetve, te büdös kurva, leszakítom a fejed, beleszarok a testedbe, te! Hát mondjál már valamit te is. Nagyon ingerült. Ingerült vagyok. Mi idegesítette fel ennyire? Nem tudom. Így ébredt. Eszek már egy kicsit. Halló? Halló, tessék. Itt van. Kösz, néje! Mi az itt a szopadék? Jó minden? Mielőtt meghal, még eszik egy kicsit. Hogy a faszom edd meg, hogy nem szólalsz meg, el vagy ájulva. Szólaljál már meg! Hogyha rákegyek ki a szívedet, szólalj meg, mert megölöm magam. Szólsz meg nem? De. De, itt vagy, Gobi Hilda! Ő már nincs itt. Itt vagy! Csoro! Na, mondom a lényeget. Szóljatok nekem, majd én intézem. Lumakoljon, Csoro! Hallod, Csoro, nincs szegénység. Két barakka veli az áldozat, mi az? Hallod? Csak egy találós kérdést kérdezek tőled. Ha megeszed egy tányér babot, melyik babszemtől fingottál? Na erre válaszoljál, húzzam a szádba. És csóló, paradicsom, paprika, hallod? Hóvég, ebbe a kolbászba ülj bele, hóvégén egy cserkis kolbászt eszek. Itt vagy? Hogy a rák egyek a szívedet, azt tegyek ki a rák, hogy alszol, te büdös kurva, meg halok meg fel az idegtől. Te! Te! Te palizel! Te! És nem szólal meg. És nem szólal meg, ne! Nem szólal meg. Akkor mi a gyásznak vagyok, mondd meg. Na. Folyik a nyálad a kajáj, ugye? Mit tettél már a csoró? Dök. Szólalj már meg néne. Ne legyél már ilyen utálatos kurva, mert lerugdosnak, mint vandam a banánfát. Nem szólalsz meg? Dök. Ha adjon neked a jóisten egy triptonikus tolókocsit, te mű kurva?
Ki a Károly? Ki?